Sok szeretettel köszöntök mindenkit Zágrából. Jön este a nap egyik nagy rangadója a Nemzetek Ligájában. Méghozzá egy horvát-spanyol. A világbajnoki ezüstérmes, tehát a spanyol csapat ellen lép pályára a Nemzetek Ligája A divíziójában. A nap egyik nagy rangadója, tehát ez Horvátország, Spanyolország, Zágrából. Jönnek a csapatok a pályára. Kimondott esélyese nagyon nincs a mérkőzésnek, legutóbb is találkoztak egymással a Nemzetek Ligájában, akkor 0-0, illetve 6-0 lett a vége a spanyoloknak. Most meglátjuk, hogy lesz-e akkor a különbsége a két csapat között. Ez ugye az A divízió B csoportja, a csoport másik mérkőzésén Amsterdamban Hollandia Dániát fogadja. Orsics, Petkovic, Perisic, Rakitic, Pašalić, Modric, Barisic, Vidal, Lobren, Jedva és Livakovic. Így áll fel a horvát válogatott, hárman is ott vannak a Dinamo Zagrebtől, de van a Bayern Münchenből, immár most már a Sevillából és a Real Madridból is horvát játékos. A spanyoloknál is hasonló azért a helyzet, tehát azért itt is vannak olyan játékosok, akik Real vagy Barca vagy La Ligás játékosok. Isco, Morata, Rodrigo, Thiago, Busquets, Saúl, Gaia, Ramos, Nigo Martínez, Carvajal és De Gea. Ez a spanyol válogatott mai kezdője a horvátországi mérkőzésre. Úgyhogy Horvátország, Spanyolország. Fehérben látható a spanyol válogatott, míg ebben a piros kockás fehér kék összeállításában pedig a horvátok. Petkovic kapja a labdát a Zagreb csatára, a Dinamo Zagreb csatára, viszont már nem kapta vissza a társtól. De kell. Illetve már Perisic sem ugye a Bayern München játékosa, hiszen visszatért az Interhez. Viszont az előző szezont a bajoroknál töltötte Iván Perisic. Közben Vida. Vida kapja a labdát. Barisic. Mint mondtam, Hollandia-Dánia. Ez a másik mérkőzése ennek a csoportnak. És majd a két csapat ezután ezzel a kettő együttessel fog megmérkőzni. A horvátok utaznak Dániába, a spanyolok pedig a hollandokat fogadják, azt a meccset is adjuk majd. Úgyhogy tényleg jó meccsek várnak ránk ebből a csoportból is. Petkovic közben már ugratja és ki Orsicsot, és gólhelyzet Bendekel! Megvolt az első helyzet a mérkőzésen, a horvátok előtt adódott. Orsics lövését védte azonban Nagy Braúrral a kapus. Thiago. Rodrigo, Morata, még mindig ő, Morata, és szabadrúgásra lőhetnek majd. A spanyolok még egy sárgalap is ráadásul Lovrennek, neki a Liverpoolt hagyta ott a Zenit kedvéért az idén nyáron. Morata kapott Lovrentől egy ajándékcsomagot. Na nézzük akkor a spanyol szabadrúgást, ugye mai napon Tadic már lőtt hasonló szögből egy gólt. Ezt most Ramos lövi rá, ő viszont a sorfalat találja el. Isco hátra csúsztatja, Ramos. Jó cselekkel indul befelé a védő, Sergio Ramos leszereli őt Perisic. És mehet ebből most Petkovic, ha csak nem Busquets utoléri, utol is érte Bruno Petkovicot. Thiago. Ramos kapja vissza Thiago. Thiago felrúgják, viszont mehet tovább, Carvajal. A jobb hátvéd kerül helyzetbe, Thiagohoz a passz, ő pedig ellövi Livakovic. Na most már van neki is védése. A Dinamo Zagreb kapusának, ő lett az első számú horvát kapus, miután ugye Daniel Subasic visszavonult, a Monaco kapusa. Aztán egy ideig Lovra Kalinic védett, a Aston Villa kapusa, viszont ő sem lett végül első számú kapus a horvátoknál, a VB ezüstérmes csapat óta. Jöhet a spanyol szöglet, Thiago betekeri, ott egy fejes, visszakerül Iscohoz, gól helyzetben, Isco, finom cselek, Isco, vissza tudja tenni Saul, hátra Ramoshoz, de lesz a lövés tőle, nem. Perisic, Petkovic, szép csellel menne el Petkovic, el is tud menni, aztán megállítja Gaia. Thiago. Nyilván, mint fontos tudni a Nemzetek Ligájáról, hogy a csoportokat ugyanúgy mi sorsoltuk, viszont a divíziók között nem tettünk változásokat, mert ha valaki megnézi, nyilván a valóságban nem azok a csoportok vannak, amik nálunk. Saul. Ezben megvan a horvátoknak. Perisic. Támadhatnak ebből most a hazaiak. Petkovic.
Inigo Martínezt hagyhatja ott, Petkovics ott is hagyja, és Orsics kéri a túloldalon, Petkovics Orsicsnak, ejjel csúszik Mislav Orsics. Pedig ez nagyon nagy zicser volt volt a horvátok előtt. Carvajal. Ramos. Gaya. Eddig azért nem unatkozunk a horvát-spanyol rangadón, ugye? A 2018-as Nemzetek Ligája csoportkörében is találkoztak egymással, akkor az első fordulóban Spanyolországban 6-0-ra nyert a spanyol válogatott, aztán a horvátországi visszavágon nem született gól, itt pedig Modric kap egy sárga lapot. Lovren után ő a második játékos a mai meccsen, aki besárgul, szintén egy horvát. Spanyol szabadrúgás. Thiago a labda mögött. Morata. Saul. Belelövi a blokkba, szóval ott van még Thiagónál. Az nem erős labda. Carvajal nem erős, még be tudta érni Carvajal. Csak beadni nem tudta. De dobhat így is a spanyol válogatott. Rodrigo, aki ugye a Leeds Unitedhez szerződött a nyáron. A Valenciától. Valenciánál voltak ugye olyan anyagi gondok is, hogy az se volt biztos, hogy egyáltalán a klub túléli ezt a válságot, és mondjuk nem kell kizárni őket a spanyol bajnokságból, és tudnak ott indulni. Perisic mehet közben, nagy zicser, Perisic! De kell! És aztán az oldalhálóba lövi Perisic, de az már kint volt, úgyhogy szöglet elért Horvátország. Óriási helyzetbe került Iván Perisic. Modric szöglete. Kifejedik. Ez pedig Morataé lesz. Morata. Jól fordult le. Rakitic zárna vele vissza, aki ugye Barcelonából tette át Sevillába a székhelyét ezen a nyáron. Isco. Az elsők között volt, akik ott hagyták a Barcelonát idén nyáron, ahol azért nyilván volt egy nagy takarítás. Thiago. Saul. Mert pontosabban már ősszel szerződött a Rakitic. Morata. Pašalić, Modric, Perisic, ez Petkovicsé, vissza Perisichez, és most jöhetnek a horvátok, viszont ez így Ramosé, jó volt a szerelés. Többen is jöttek segíteni Petkovicsnak, meg viszont elveszítette. De Gea, Thiago, belefejel egyet, Rodrigo, Modric, Pašalić, Orsic. Barisic mehet most. Barisic adja be, ott a gólhelyzet, De Gea harmadszor is óriásit véd a mai meccsen. Pedig ez sakmattig volt lejátszva. De ez sem sikerült berúgni a horvátoknak, De Gea eddig mindent véd. Livakovicsnak eddig csak egy védeni valója volt. Isco, nincs szabálytalanság, Jedvaj. Jedvaj, Pašalić. Elveszíti, Morata. Rodrigo, Thiago, még marad a spanyoloknál, Thiago, és az jó passznak tűnik, és Isco be is vágja, vezet Spanyolország. Az első félidő utolsó másodperceiben megszerzi a vezetést Isco. Vezetnek a spanyolok, De Gea szinte mindent fogott a horvátok helyzeteinél, a spanyolok pedig a második nagy helyzetükből vezetést is szereznek Horvátországban. De Gea is örülhet. Itt mehetett tovább. Rodrigo okosan látja meg, hogy ott jön Isco. Úgy nézett ki, hogy szélre fog passzolni, mindenki azt hitte, viszont Iscót kérte középen, és ez nagyszerű meglátás volt. Hát, bocsánat, nem is Rodrigo, Thiago, aki adja ezt a zseniális paszt. Isco pedig vág egy hatalmas gólt. Vezet Spanyolország Isco góljával, a Real Madrid játékosa tehát beköszön a horvátoknak. És ez lesz az első félidő vége, mert hogy nem hosszabbított a játékvezető, 4 másodperc telt el egyébként a hossza abból a úgymond, hát nem jelzett hosszabbításból, aztán most rápakolt egyet a játékvezető, úgyhogy abban az 1 perces hosszabbításban még belefért az Isco gól, amivel 1-0-ra vezet Spanyolország Horvátország ellen Zágrábban.
Hamarosan jöhet majd a második félidő, a spanyolok pedig majd cserélnek a szünetben. Viszont a cserével még egy kicsit várni kell, a második félidő kezdésével viszont szerencsére nem. Rodrigo fut el a szélen és adja be. Livakovic. Ramos. Ez a fejes az spanyolországé, Saul. Eladják a labdát aztán a vendégek. Pašalić. Modric. Orsic. Az jó, Petkovic. Petkovic. Barišićnak az nem hosszú. De. Kint a labda. És most jön a csere. Paco Alcácer érkezik majd Morata helyére. Orsic helyére pedig jön Ante Rebic, a Milán játékosa. A Frankfurttól került ugye egy év a Milánhoz Rebic. Szóval Ibrahimovic érkezésével egyébként az ő teljesítménye is nagyon feljavult Olaszországban, és végül a Milán még legben is szerezte a horvát játékost. Isco Alcácer felé, letaglózzák Alcácer, Busquets, visszalövi a kipattanót, és belállnak ott a horvátok a lövésbe. Pašalić. Jedvaj. Jöhetnek a horvátok. Jedvaj. Gaja. Szép volt a szerelés. Dobhat Horvátország. Jedvaj. Perisic. Be tudja adni. Modric. Szép becsúszás volt. És jó is a labda Rodrigónak. Rodrigo. Most vezetheti a horvát védelemre, és aztán el is veszíti Vidával szemben. Lovren. Domagoj Vida. Barišić. Rebic. Bele a blokkba. Martinez jön. Rodrigo. Ott kéri Morata. Rodrigo azonban. Megvédve, bocsát, Alcácer, hiszen ugye ő jött be. Alcácer, nagy labda, 2-0. Isco megint. Megelőzte Domagoj Vidát Isco, és ezzel már 2-0 a Spanyolországnak. Úgy nézett ki, hogy ez simán megvan a horvát védőnek, de hát végül megvan a második spanyol gól. Rakitic próbálja feltüzelni az övéit. Nyilván Rakiticnek és Modricnak azért vannak tapasztalatai a spanyolokról, mert már évek óta abban a ligában játszanak, és nagyon sok spanyol ugye ellenfelük is volt, hiszen ők is Spanyolországban játszanak, de hát úgy néz ki, ez nem elég a mai mérkőzésem. Alcácer itt óriási labdát kapott, és ahelyett, hogy lőtt volna, inkább bepasszolt a középre, és Isco megelőzi Vidát, és becsúszva megszerzi a második spanyol gólt. 2-0 már. Alcácer pedig jó csere volt, mert ad egy gólpassz. Nagy helyzetbe került, és be is lőtte. Jön Brozovic Pašalić helyére. Perisic után még egy interes horvát. Ugye egy spanyol játszik. Az Interben Borja Valero, szóval most nincs a spanyol keretben. Brozovic. Petkovic. Petkovic, messziről egy nagy lövés, és természetesen ezt is kifogja David De Gea. Kiváló teljesítmény nyújt a mai mérkőzésem. Ez azt hiszem már a negyedik nagy bravúrja volt, hanem az ötödik. Brozovic kapta Jedvájtól, Rakitic. Eladja ő is, Modric. Viszont még az övé. Szépen tartja meg Luka Modric. Rebic. Ő is lő messziről De Gea. Tegyük hozzá, hogy azért középre ment, viszont lábbal ezt így kifogni, ez is szép volt. Nézzük meg még egyszer, itt Modric lekészít, Petkovic pedig úgy gondolja, hogy rálövi, és hát nagyon gyorsan jött a labda egyébként. Itt fel is ázott az a talaj, úgyhogy nem hiába, csúszott is. De De Gea-nak megvan az újabb nagy bravúrja a mai meccsen. Na nézzük a szögletet, Modric. Jedvaj. Ez egy figura lett. Jedvaj el is veszít, innen, igen. Rodrigo. A csatár jött hátra védekezni. És Rodrigónak, egy Rodrigo labdája jó Tiágónak, és ez pedig Iscónak, úgyhogy lekontrázhatják a horvátokat a spanyolok egy harmadik góllal, végleg eldől minden, és nincsenek nagyon hátul a horvátok. Isco eltek, hát ez nagyon gyenge lövés volt. Isco megpróbálta elcsavarni laposan Livakovic mellett, tehát a kapu mellett is elment ez bőven. Alcácer kérte volna vissza, Iscónak viszont nincsen meg egyelőre a Mester 3-as. Lovren. Rakitic, Lovren újra. Jedvaj. De alig, hanem
harmadik gól nélkül is eldől ez a mérkőzés, vagy eldőlt ez a mérkőzés, hiszen negyed óra van hátra, és hát egy ilyen bomba formában lévő Dekának nagyon nehéz lesz rúgni most kettőt. Rebic. Viszont, hát hova lövi Petkovic? Ja, majdnem kezdtem mondani, hogy viszont most meg lehetett volna az első horvát gól. Bruno Petkovicot ugratták ki Zitzerbe, de meg fölé rúgja. Brüsszájko Jedvájcsere. Hát a kaput nem találja el Horvátország, abban nem lesz gól. Carvajal. Hát egy pontot akarnak ma még szerezni Zágrában a hazaiak, akkor azért neked be kell rúgni. Alcacer, na nézzük, ő jobban oldja el meg. Viszont Livakovic, ő most a főszerepben. Paco Alcacer sem oldotta meg sokkal jobban, mint Petkovic, de legalább a kaput eltalálta. És itt tényleg Dominik Livakovic bravúriát kell kiemelni, mert ez is egy nagyon szép védés volt. Egyébként Livakovic is jól védett, ugyan ő kapott két gólt. Igazából, igazából szinte egyikről sem tehetett, főleg nem a másodikról. Mert ott üres kapura volt kijátszva. Rebic közben, nagy helyzet. Rebic, ó, de kell, hova jön? És Rebic mellé rúgja. Hát ez hihetetlen. Semmi nem megy be ma a horvátoknak. Mert itt most kicsit de kell hibázott azzal, hogy kijött, és engedte, hogy Rebic kicselezze a védőket, és üres volt a kapuja Spanyolországnak, és Ante Rebic mellé lőtte. Dobhat Horvátország. De kérdés, akkor meg lesz a de kellnak most a kapott gól nélküli meccs. Nem tudja el vajon hozni nullára. Bedobás lesz Spanyolországnak. Thiago dob. Busquets. Egy finom csellel. Isco. Alcacer fut be, és beáll elé Vida. Livakovic. Busquets fejelhet. Ez a spanyoloké. Isco. Alcacer. Rodrigo. Újabb helyzet, Rodrigo beközépre, Isco nem tudja ellőni. Saul, vissza, Iscónak nem jó. Sem senkinek, Livakovicsnak. Jó, Livakovicsnak tökéletes. Brüsszájko. Rakitic, Perisic. Szabad rúgás lesz majd. Gaya még egy sárga lapot is kap, ez a harmadik sárga a meccsen, az első spanyol. 89. percben. Ez van, nem fog sem osztani, sem szorozni. Az a kérdés, hogy esik-e vajon még valamelyik oldalon-e gól itt ezen a mérkőzésen, lesz-e valami szépítő gól, vagy esetleg egy harmadik spanyol találat. Rakitic veszi át, Rakitic, na még egy helyzet, és Rakitic elé beáll a saját embere. Valóban itt a horvátoknak ma nincsen szerencséjük, be van koltva gól ellen. Rodrigo. Na lesz a harmadik, Rodrigo, helyzet, Rodrigo! És csak oldalháló. Pedig nagyon szépen átemelte Livakovicsot, aki dühöng egyet, hogy megint milyen szabadon jöttek előre a spanyolok. És tényleg megköszönheti Horvátország azt a spanyoloknak, hogy ez tényleg nem lett egy 0-4 vagy egy 0-5. Mert igaz, hogy a horvátok is, hogyha berúgják a helyzeteiket, ez egy szorosabb meccs, de nagyon sok helyzetet szórakozott el, főleg 0-2 után Spanyolország. Közben Carvajal sérült meg. Ezt mutatta a kamera. Lehet le kell majd hozni. Bár ezt az egy percet, ezt meg ideiglenesen a keremben hátrányban is végigjátszhatják a spanyolok, mert nem fog történni igazából semmi, mert mire előre hozza Horvátország, addigra a bíró le fogja fújni ezt a meccset. Így is van. Horvátország, Spanyolország 0-2, Isco duplájával a spanyol válogatott nagyon fontos győzelemmel startolt el a Nemzetek Ligájában, Zágrábban. Jó mérkőzés volt, hiszen voltak helyzetek, de kell lehozta nullára ezt a meccset, pedig nagyon sok védése volt, és hát ez egyelőre 3 pontjába került a horvátoknak, illetve pontosabban lehet, hogy 1 pontjába került. Mindenesetre Spanyolország 2-0-ra, tehát legyőzi Horvátországot a Nemzetek Ligája nyitányán. Horvátország, Spanyolország 0-2.